Sziasztok! A mai videóban bemutatok nektek pár igazán különleges embert, igazán különleges adottsággal. Milyenek is lesznek ők? Nos, annyit elárulok előjáróban, hogy valami nagyon furcsa testi adottsággal rendelkeznek. A videó végén lévő utolsó embert csak a legbátrabbaknak merem ajánlani. Na de kezdjünk is bele! Az első figuránk már gyerekkora óta arról álmodott, hogy be fog kerülni egyszer a Guinness Rekordok könyvébe. Kezdetben saját magát tetoválgatta, majd jöttek sorban a különböző piercingek. Teletűzdelte az egész arcát mindenféle fémékszerekkel, majd hatalmas dudorokat operáltatott a fejére, és a nyelvét is ketté vágták, mint egy gyíknak. Végül is a várdíjat az extrém méretű fültágításért kapta meg, mivel 10,5 cm-es lyukat tudott növeszteni a füleibe. Következő hősünkön első ránézése nincs semmi különös. Egy szép, csinos fiatal lány. A furcsaságok akkor kezdődnek nála, ha kinyitja a száját és kiölti a hatalmas nyelvét. Neki van ugyanis a világon a legnagyobb nyelve. Egész pontosan 10,2 cm-re nőtt. Állítólag a családjában másoknak is volt extrém hosszú nyelve. De ő ezzel a nyelvvel hihetetlen dolgokat művel. Próbáltad már a könyöködet megnyalni valaha? Ugye nem megy. Nos, ő erre is képes. Lépjünk is tovább a következő különleges emberünkre, aki egy aprócska mexikói faluban született. Az ő különleges adottsága rögtön ránézésre is látszik. Születése óta ugyanis a testének 98%-át vastag erős szőr borítja. Ez a betegség borzasztóan ritka, nagyjából a világon csak 100 embert érint. Larry Gomez családjában viszont nem ő az egyetlen, akit farkasembernek lehet nevezni. Ők egyáltalán nem bánják azt, hogy így néznek ki, hiszen cirkuszi látványosságként szépen megélnek belőle. Ki tudjátok találni, mit láttok a képen? Na jó, várjatok, segítek. Amit láttok, az nem más, mint a világ leghosszabb emberi körme. Ez az indiai férfi 66 éve nem vágta le a körmét a bal kezéről. Így sikerült neki megnöveszteni a hüvelykujján 2 méter hosszúságúra, amivel be is került a rekordok könyvébe. Azonban ez már a mindennapi életben rettentően akadályozta, ezért elhatározta, hogy levágja és egy múzeumnak ajándékozza őket. Mindez meg is történt 82 éves korában. Következő úriember szintén Indiából érkezik, és ő is egy igazi Guinness rekorder. Hősünk már viszont arról híresült el, hogy a világ leghosszabb fülszőrzetével büszkélkedhet. Mielőtt azonban azt hinnétek, rettentő igénytelen emberről van szó, el kell nektek mondanom, ő egy igazi piperkőc. Rengeteget ápolja, gondozza a kis büszkeségét, rendszeresen jár fodrászhoz is vele. Hivatalosan 13,2 cm-rel jelenleg ő a világcsúcs tartó fülszőrnövesztésben. Igen furcsa látvánnyal sokkolja a közönségét a gumibőrű Gary Turner. Ő egy rendkívül ritka kötőszövetbetegségben szenved, ami miatt a bőre extrém nyúlossá vált. Az orvosok mindösszesen 28 évet jósoltak neki, de ő azóta is kiválóan érzi magát, és Londonban szórakoztatja az embereket. Elmondása szerint rengeteg előnye van az e fajta nyúlós bőrnek. Képes például a hasbőrét kihúzni, és azt asztalként használni, amin akár 3 üvegsör is elfér. Következő szereplőnk már sokkal szebb személyiség. Ő Ukrajnából érkezik, a neve pedig Ludmilla. Talán azt gondolhatjátok, hogy a magassága miatt került be a videóba. Valójában tényleg szép nagyra nőtt, de ami igazán kitűnik nála, az az elképesztően hosszú nyaka. 202 cm magasra nőtt, és van egy 204 centis testvére is. Ezáltal ők a világ legmagasabb lánytesói. Ludmilla magas, vékony testalkatú és meglehetősen bájos. Ezért sokszor alkalmazzák modellként is. Joe Migler viszont azért került be a videóba, mert neki van a legtöbb lyuk a fején. Egész pontosan 11 darab. A piercing mánia nála 13 éves korában kezdődött egy egyszerű fülbevalóval. De nem állt meg itt. Utána következtek az ajkai, az orra és az arca két oldalán 34 mm-es tágítókat rakott be.
Ezek azonban már néha gondot okoztak nála, hisz így nem egyszerű enni sem, mert könnyen kifolyik a kaja az arcából. Nos, ők voltak az általam ismert legfurcsább emberek. Ha tetszett ez a videó, ne felejtsd el lájkolni és feliratkozni a csatornámra. Hamarosan újra jelentkezem, addig is sziasztok!